Sziasztok, én Zalajúl vagyok, vagyis hát Válit, ahogy az első videóban mondtam, és ez a Nesta MC Bedwars szervere, lássátok 11-12 FPS-en van, hát nem annyi szokott lenni, kicsit több, de kicsit nem jóval több. És azt szeretném mondani, hogy majd a következő részben több mint valószínű, hogy itt lesz velem Peter, 4-5-6-7, és elit rangú, lássátok, én most kiírtam egy tövetűt, mert lássátok, zsírkirály vagyok. Elnézést az ilyen izéké, a háttérzajokért, hát ilyen nevetésekért. Ja, ügy is lennék, bocsánat. És most egy kicsit eszek, ha nem jön az a baj. Huszonkettő blokkból senki se tudta átépíteni, csak mondom. Bár szerintem mindenki tudja. Ja, amíg felszerelkezek, egy kis vágás. Na, itt is lennénk. Csak vettem blokkot, meg egy facsákit, ahogy majdnem mindenki szokta, aki külcsákit vesz már. Most kivéve. Hű, fáj! De laggos a videófővező, és ez a Bandicam agyadó. Csak hogy mindjárt jönnek ránk, azt kicsapják az ágyunkat, ha valaki... De itt van! De itt van! Jó van. Ahogy lássátok, kicsapták az ágyunkat. Nagyon örülök neki. És le is estem. Bocsánat, ez egy háttérzaj volt. Na, ennyi is lett volna, sajnos vesztettünk, de hát elég jó kis videó szerintem. Ennyi is lett volna, sziasztok!